domokos tréfás. Szilárdi domokos tréfás mese. Mondja egyszer, édesapám, hallott, fiam, Péter? Kifogyott már a padláson a jó kolbászétel. Raksz szekérre 2 pár ökröt, s fogj be 4 zsák lisztet. Eledj vélkamaromban, s hoztok, amit visztek. Én a szénahányó villát 2 marokra kaptam, az ökreket sürgén, fürgén, szekérkocsba raktam. Befogtam a 4 zsák lisztet, s gyűjte hajszra, csára, ó igaz, mint hogy a nevem Bokorugró Sára. Pali Molnár ül a parton, s mint a szentgyár úgy pipál, ráköszönök. Szép jó estét, fényes délben senki pár. A minap még itten láttam, hová lett a malma? 1-2-re megkerítsék élve, avagy halva, mondja erre. Vizamalom meghőd a sok víztől, reggel, este, éjjel-nappal kerítsen meg briszköl. Láza is van, s mint egy tízsa föld agadt az orra. Elment ám a korcsmába, egy kis forralt borra. Indulnék, de jön a malma szembe, hát hód részeg, s azt rikoltja. Itt se vagyok, megyek is elfészek. Úgy elszaladt, hanyag, homlok, kecskebukát vetve, mintha várna az oldalban eprézni a medve. Utcú, én se voltam lusta, hátára szöktem, fölzogláztam, fölkattároztam, s kedelődtünk, elutánunk, elnyágaltunk. S hogy megtértünk estére, Pali Molnár pipás, csillagokat leste, azám de a 2 pár lisztet. S valami zsák lisztem, elmentek volt megfülödni lenn a patak vízben. Arra úszott én egy apró, szivárványos öklet, s bendőjében eltűnt a 4 zsák liszt, s apám 2 pár öklet. A Molnárnak fájt a foga egy kis szekérbussa. Nosza nyomban leütöttem, megnyúzta, nyersen húzta, istenesen vervet, mondta is nem kóstold még ilyen finom szekeret. Mit tehettem, hazamentem, édesapám már várt. Hát te fiam, bizt, hol a sunkba jártál? Elmeséltem, hogy volt, mi volt. Ő meg nagyot nevetett, úgy megdicsért, majd letépte 2 felől a fülemet.